Most egy olyan recept jön, ami egy igazi vitaindító, olyan, mint a bajai halászli. A bajaiak között mindenki a legjobb, de egy kicsit mindenki máshogy készíti, ez pedig a lecsó. Szóval azt hiszem, hogy a lecsót elrontani azért nem nagyon lehet, és ahány lecsót kóstoltam, mindegyik finom volt. Mind totál más volt, de mindegyik finom volt. Most jöjjön egy variáció, nekem most tele van a kertem cukkinivel, úgyhogy egy cukkinis lecsót fogok készíteni, és a múlt héten készítettem házi tarhonyát, és azt fogom belefőzni, hogyha valaki kíváncsi arra, és nem látta a múlt heti epizódot, hogy hogy kell tarhonyát készíteni, akkor majd készítse el, menjen vissza, nézze meg az előző részt. Szóval én olívaolajjal indítom ezt a lecsót most, egyébként én is szoktam többféleképpen is készíteni. Nincs egy aranyszabály, az arányok. Mennyi hagyma, mennyi paprika, mennyi paradicsom? Hát amennyi van, én ezzel így vagyok, de tudom, hogy vannak olyanok, akiknek a receptje szent és sérthetetlen, úgyhogy mindenki készítse úgy, ahogy szereti. Ez a lényeges szabály. Ezért ez a hagyma nekem is még kevés, úgyhogy még teszek bele. Én úgy szeretem a lecsót, hogyha ez a jó üvegesre megdinsztelt hagyma ad egy ilyen jó vastag szaftot, és ha többféle paprika is van benne, ez a másik ilyen kínom, azt is szeretem, hogyha jó húsos, sokféle paprika van benne, és ha nem túl paradicsomos. Ez az én kedvencem, de én nagyon szeretem tojással is, és tarhonyával is. És ezt a hagymát most csak fél főre vágom. Isteni finom, ahogy így a szálai megmaradnak. Sózom is a hagymát, amikor dinsztelem, hogy ne süljön, hanem dinsztelődjön. Kicsit édeskés is lesz a hagymától, ami szintén jól áll a lecsónak. Emlékszem, édesanyám mindig egy kis kanál cukrot is tett bele, hogy az az édeskés íz az még határozottabb legyen. Közben felforralok egy adag vizet, mert azt viszont nem nagyon szeretem, hogyha a paradicsom héj az ott úszkál a lecsóban, úgyhogy azt lehúzom. Ha valakinek nehéz étel a lecsó, akkor érdemes a paprikát is megsütni, és úgy beletenni, hogy lehúzzuk annak is a héját, és akkor már csak a hagyma van, ami egy kicsit megterheli az emésztést. Nagyon sokan kiveszik a magházat a lecsóhoz a paprikából, soha nem szedem ki, ugyanis az erekben és a magban van főként a paprika olaj, amitől nagyon jó íze lesz az ételnek. Úgyhogy én nem szeretem megfosztani ettől a paprikaolajtól az ételeket, úgyhogy én ezt így, ahogy van, beleteszem. Na és hogy ki milyenre vágja, Légli Attila barátom nagy darabokra szereti, én meg ilyen közepesekre. Na, forr a víz, úgyhogy rájöhet a forró víz a paradicsomokra. Kicsit ott ázzon ebben a forró vízben. És aztán a hagymára először mindig a paprikát teszem rá, természetesen, mert annak több idő kell ahhoz, hogy megpuhuljon. És akkor utána jön a cukkini, hogyha cukkinit is teszek rá. Én szeretek rátenni cukkinit, ugyanis abból is rengeteg van ilyenkor, amikor elkezd teremni, és attól is olyan jó szaftos lesz az étel. De a paprika, ha már
félig megpuhult, akkor jöhet rá a cukkini. Amikor a cukkini is kezd megpuhulni, vagyis már az is puha, akkor jön rá a paradicsom. Még 5 percig dinszteljük, és akkor utána mehet rá a tojás, vagy a tarhonya. Amíg a paprika nem enged egy kis nedvességet ki magából, addig vigyázni kell, nehogy leégjen. Utána pedig érdemes betakarni, fedőt tenni rá, hogy minél előbb megpuhuljon. Kicsit letakarom a paprikát, és akkor meghámozom a paradicsomot. Látszik, hogy szépen megrepett a bőre. Most már tehetem is rá a cukkinit a paprikára. Egy nagyon pici vizet teszek alá, nehogy leégjen, az egyébként se árthat. Rádobom a paradicsomot, ahogy levet engedett, akkor a tarhonyát, csak meg akarom mutatni, hogy milyen gyönyörű lett a múlt heti tarhonya. Hát, ha kedvet kaptok, hogy elkészítsétek. Na, ide nézzetek! Ilyen csodálatos lett a saját kézzel dörzsölt tarhonyatésztám, és ebből fogok rárakni. Persze ezt mindet nem rakom rá, úgyhogy most nem tojásos lesz, hanem tarhonyás. Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.